Jó estét kívánok! A ma esti vendégem karmester is, rendező is, sőt, nagy alapító is, mert például a Miskolci Bartók Plusz Opera Fesztivált 16 évvel ezelőtt ő hozta létre, úgyhogy ez már egy 16 éves projekt, és emellett pilóta is, Keselyák Gergely. Örülök, hogy eljöttél. Szervusz, én is nagyon vártam már erre a pillanatra. Ó, ez nagyon jól hangzik így az elején. Na kezdjük az Opera Fesztiválra. Például mondtál egy olyan mondatot valahol, hogy a modern népopera érdekel téged. Igen, kezdem a csúnya végén. Az opera drága műfaj. Azt finanszírozni akkor fogják hosszú távon bárki, magánember vagy állam, hogyha ennek tömegbázisa van. És ezt mindig tudták az elődök. Mozart is írt népoperát, Verdi is népoperákat írt általában, és Puccini is a nép nyelvén szólt. Azt a zenei nyelvet, amit az utcán talált, ami a népnek sajátja volt, azt nemesítette, mondjuk úgy, hogy klasszikus zenévé, vagy ma azt szoktuk mondani, hogy komoly zenévé, és így azokhoz szólt, akik a kortársai voltak, és így hihetetlen népszerű volt. De ezek ma már nem szólnak ugyanannak igen, a tömegnek. Igen, egy picit ketté vált ez, amit én operának gondolok, ketté vált. Lett belőle az egyik ága, ami a mai musical, ami szól a mai tömegekhez, de azt a fajta zenei igényességet, amit Verdi vagy Puccini megütött, azt nem üti meg. Van a kortárs, mondjuk úgy, hogy komoly zene jobb hiány, ami viszont nem kereste az elmúlt 100 évben, most már azt gondolom, hogy újra keresi, és a zeneszerzőkben is egyre több igény van, hogy megtalálja újra a hangot a nézőkkel, de ezt muszáj egy picit segíteni, mert az elmúlt 100 évben mintha ne legyen üldözési mániám, vagy üldöztetési mániám, de mintha írtották volna azokat az irányzatokat, amelyek a komoly zenében túl populárisak voltak. Na, ez az érdekes. Most ugye 16 éve megy az Opera Fesztivál, tehát lehet némi tapasztalatod arról, hogy változik-e a megítélés. Tehát azért pont az elmúlt 16 évben szerintem sok minden változott. Az Operaházban is elég sok minden történt, igazgatók jöttek, igazgatók mentek, botrányok voltak, botrányok elhalkultak, most egyébként relatíve csönd van. De hogy csak nagyon sok minden változik ezen a piacon, nagyon sok minden változik a színház világában is összességében. Tehát mondjuk látni azt, hogy többeket érdekel? Vagy ti tapasztaltok ilyesmit, hogy egyszerűen többek ügyévé válik az opera? Föltétlenül, és biztos, hogy az elmúlt években nagyot lépett ebben a Budapesti Operaház is előre, de világszinten biztos, hogy kell tenni. Én azt szoktam mondani, hogy ahhoz, hogy 150 év múlva is legyenek 150 éves operák, ahhoz ma meg kell írni őket. Mert ugye egyszer egy újságíró azt a mondatot adta a számba, hogy Keselyák, az opera halott. Ezt én nem mondtam, de közvetve mondtam, mert azt mondtam, hogy újra élővé kell tenni ezt a műfajt, és akkor végülis ebből joga van levonni a következtetést valakinek, hogy akkor most halott, de hogy ez akkor működik, hogyha nem csak a 150 éves, meg 100 éves darabokat játsszuk, hanem ma is tudunk örjöngeni, és szerintem az egy fantasztikus aranykor lehetett, amikor vártuk, hogy na, Verdinek az új műve hogy szól. Na de beszéljünk erről a műfaji megújításról. Például az feltűnő, hogy olyan művészeket, olyan rendezőket is bevontok bizonyos operák rendezésébe, akik nem feltétlenül opera felől ismertek. Tehát mondjuk például itt van előttem, ugye az Ezrek operája, az egy projekt a Bartók Pluszon belül, és itt van a rendezők között például Vidnyánszky Attila, vagy Mohácsi János, akiket elsősorban a nagy közönség a prózai színpad felől ismer, akkor is, ha az egyiküket nagyon szövegalapú színházként szokta nézni, a másikukat meg képi színházként szokta nézni, de nem opera rendezőként. Igen, az elmúlt években valóban ezeket az Ezrek operája sorozatot rendezték ezek a rendezők. Vidnyánszky Attila azért nem új az opera színpadon, mert ugye már az operában azt hiszem 2003-ban talán ott kezdett. Mohácsi is azt hiszem, hogy rendezett már legalábbis kamaraoperát. Nem, csak hogy elsősorban nem onnan ismerik őket. Világos, igen, ez ugye elindult, hát most már azért van annak egy 20 éve, az a mondjuk így, hogy mozgalom, hogy az operát mozdítsuk ki abból a kosztümös múzeumból, ami Kovelik Balázs, Zsótér Sándor, úgyhogy talán ők kezdték Magyarországon ezt, de Kerényi Miklós Gábor is, talán még ő előttük. De ez, én azt gondolom, és pont ezt hirdettem meg 5 éve, amikor visszajöttem a fesztiválra, hogy azért nagyon fontos, hogy új darabok is szülessenek. Mert csak ők nem tudják megölteni tehát ennek az elmúzeumosodásnak a folyamatát. De Kovelik Balázs például jó példa,
de mondjuk ő el is menekült külföldre egy idő után, tehát hogy azért ő kapott hideget, meleget a rendezései után. Nem tudom, most Balázsral mi nagyon jó munkakapcsolatban lettünk, aztán meg nem. Különösebben nem gondolom, hogy őt kell nekem elemezni, de úgy érzem, hogy azért őt nagyon-nagyon szerették itthon sokan, és mégis elmenekült. Szerintem ebbe benne volt az ő személyisége, ami mindentől menekül. Egy kicsit így érzem, de hát nincs jogom megítélni. Csak arra reflektáltam igazából, hogy az ő mondjuk törekvései nem feltétlenül találtak mindig támogatásra, vagy értőfülekre, vagy szóval azért kapott nagyon komoly kritikákat is. A Fidelio kapcsán, de addig tulajdonképpen legalábbis én az operában úgy éltem meg, hogy egy diadalmenet volt az ő karrierje, és a társulat is szerette. Szóval őt sokkal jobban szerették, mint ahogy ő azt kommunikálja. De valószínűleg ez azért is kérdezem egyébként, hogy lehet-e különbséget tenni, hogy mondjuk a magyar kultúrának mennyire része az opera, vagy mennyire aktív az opera, mondjuk mint műfaj a magyar kultúrán belül, és mondjuk hogy van ez nyugatra, vagy hogy van ez keletre, tehát van rálátásod a különböző országokra, hogy mondjuk ha ilyen rangsort lehetne felállítani, akkor hogy állunk? Nem állunk rossz helyen. Mondok két végletet. Németországban azt hiszem 70 darab színház van, ahol komoly opera tagozat is működik, vagy eleve opera színház. De Olaszországban meg volt, hogy dirigáltam Palermóban, és megnéztem a színháznak a műsorát, és volt rajta azt hiszem 3 cím, és mindegyikből volt 4-5 előadás. És ez volt a nagy palermói olasz évad. Tehát pont az opera hazájában, ugye Olaszországban, ott azért ez a fajta kínálat, hogy az operaház játszik több száz előadást, és azért a vidéki operatagozatok is nagyon szépen hozzájárulnak az opera élethez, ahhoz képest meg mi nagyon jó helyen állunk. Egy picit én azt hiányolom, hogy mint mindenben, valamit mindig majmolni akarunk. Tehát Balázs, ha már így szóba jött, egy nagyon egyedi valaki volt. Hogy ő legyen igen, de az meg a német iskola. Tehát én például nagyon szeretem, ha már szintén szóba jött Vinyánszky Attila, ugye az a fajta képi megvalósítás, ami a keleti tehetség és annak a hihetetlen tartalékai, ami ott tőlünk keletre én érzek tehetségben, az nagyon-nagyon jót tesz az operának. De hangsúlyozom, hogy ez 20 évvel, 25 évvel egy picit elodázta az operaközönség előregedését, de most már azért muszáj, hogy hosszú távon az oldja meg, hogy új darabok legyenek, és akkor egyébként az olyan fajta rendezések sem fognak olyan vitákat kiváltani, mint amikor a Traviátát várja valaki, és ott persze összeütközik, ha a Traviáta nem Traviáta, hanem valami egész más dolog, vagy a Gilda szemetes kukázsákba jön meg a metróba, mert ugye ilyen is volt. De ha egy új darab van, akkor egyrészt a rendezők sem érzik úgy, hogy most valami jobb kézzel vakarjuk a balfülünket, másrészt pedig a közönség is el fogja jobban nyilván fogadni. Ezért van az operaíró verseny része a Bartók Plusz Fesztiválon belül, és azért azt láttam, hogy én nem tudom, hogy ez sok vagy kevés, de hogy ilyen 3-5 opera érkezik be, vagy érkezett be legutóbb, valami ilyesmi nem, 10 fölül érkeztek be. 3 volt, nem, annyit mutattunk be, tehát ugye az elmúlt 4 évben 15 ős bemutatót tartottunk, ebből 8 rendes nagyszínházi zenekaros előadás volt, és 7 pedig az elmúlt 2 operaíró versenynek a döntősei, amelyeket nem zenekarral, de zongorával elejétől végéig, és néhány részletét pedig zenekarral bemutattunk. Tehát tulajdonképpen 15 új művet mutattunk meg a világnak. Nyilván ez lenne a cél, nem? Tehát akkor minden évben új és újakat találni, megmutatni, és akkor legyen ezeknek nyilván kifutása, tehát kezdjék el mások is játszani. Úgy van, tehát mindegyiket koprodukcióban csináljuk, és a koprodukciós partner azt játsza is tovább. Jó, ez a Bartók Plusz Opera Fesztivál, ami most június 10 és 19 között lesz most nyáron, de azért persze engem nagyon érdekel a te motivációd is. Ugye például most beszélünk itt a népoperáról, de például a Nabucco az, amit 2-szer is megrendeztél, ugye? Azt biztos, hogy megrendezted. Kétszer megrendeztem, sőt több előadás is volt belőle, mert először 2004-ben megrendeztem a Szegedi Szabadtéren, utána
Utána már Miskolc jött, igen. Utána Miskolcon, de miskolci előadás ment 3 helyen, mert aztán a színpadra került Debrecenben egy pici variációval, és aztán most pedig az Erkelben. De mi van a Nabuccóban például, ami téged ennyire vonz? Hát ez nagyon érdekes, igen. Van egy olyan spirituális korszakváltásról szól a Nabucco, és így gondolom én. És ezért van egy olyan hatalmas, nagyszabásúság a darabban, a zenében, ami engem egész fiatal korom óta nagyon-nagyon megfog. A nagyszabásúság érdekel téged? Azt hiszem, igen. Tehát tudni irányítani egy ilyen nagyon nagyszabású dolgot? Ja, nem úgy értem, nem. Tehát nem az, hogy sokan énekelnek benne, meg sok nagy kórus van, hanem az, hogy világtémákról szól, ahogy a Don Giovanni is egyébként, hogy világtémákról, és hogy tulajdonképpen a maga módján imádságok sorozata az egész, és az emberiség és az Isten kapcsolatának a keresése. De ez azért fontos, hogy miért érdekel téged, mert azt is mondtad egy interjúban, hogy én mindig olyan anyaghoz nyúlok, ami éppen aktuálisan foglalkoztat, de akkor ezek szerint ez a téma téged egy évtizedre visszamenőleg foglalkoztat, igen. Az emberiség és az Isten kapcsolata, tehát ezen sokat gondolkodsz? Igen. Igen, és egyébként az az érdekes, hogy a 2004-es és a 2010-valahányas rendezésem között még egy szempont jött be, ez a világtörténelmi korszakváltás, asztrológiával összejövő dolog, amit borzasztóan érdekesen le lehet vezetni pont a Nabuccóban, a szimbólumokkal, a bika szimbóluma, a születőbárány szimbóluma. Most erre sajnos nincs idő, hogy belemenjünk, de egész elképesztően állnak össze a mozaikok ezeknél a zseniknél, mint Verdi, és valahogy ott az angyalka nagyon elszállt fölötte, amikor ezt a Nabuccót írta. Nem véletlenül ugye ez az, ami az igazi világhírt meghozta neki, bár nem az első operája volt. De ugyanígy áll össze a mozaik emberi, észrefoghatatlan módon a Don Giovanniban, Mozartnál. Amikor azt rendeztem az operában, akkor azt mondtam, ugye 2 évig csak azzal foglalkoztam, hogy nem csodálkoznék nagyon, ha lenne egy olyan kód, amit hogyha a Don Giovanni hangjegyeire ráteszünk, akkor az valamiféle térképe az univerzumnak. Vagy a világ mindenségnek, vagy az univerzum törvényeinek. Tudnék, annyira összefügg minden, és annyi összefüggést és annyi stimmelést lehet érezni, amit már a mi agyunk nem bír követni, és nem létezik, hogy azt Mozart azt úgy az ő emberi agyával írta. Erre mondtam, hogy akkor, hogy azt valamilyen fajta sugalmazásra kellett, hogy írja a Don Giovannit. De azon is gondolkozom, hogy lehet, hogy mindez, hogy te ezeken gondolkodsz, azért köszönhető annak, hogy piarista iskolába jártál, tehát hogy egészen gyerekkorod óta nyilvánvalóan foglalkozol az Isten kérdésével, a hittel, akár transzcendens dolgokkal, nem? Természetesen, persze. A mai világképem nagyon érdekes, mert azt gondolom, hogy most egészen messzire jutottam, és lehet, hogy ezért sokan eretneknek is tartanának, de hogy én azt gondolom, hogy ugye ismerjük a fényhullámot, a hanghullámot, a gravitációs hullámot. Igen, a különböző, és tudjuk, hogy a különböző rádióhullámok is másként működnek, holott ugyanazok a szabályok, vagy ugyanazok a természettudományos, rossz szó ez, de hogy a természetnek ugyanazok a törvényei érvényesek rá, ugyanazoknak a törvényeknek vannak alávetve. Én azt gondolom, hogy az összes, hogy a szellemvilág az nem egy másik világ. És a Jóisten ez nem egy másik világ, az ugyanez a világ, és másként viselkednek a szellemvilágnak a rezgései, egy másik dimenzió, de tulajdonképpen nem úgy van, hogy van az anyag és van a szellemvilág. A szellemvilág ugyanúgy egy másik megnyilvánulása ennek az univerzumnak, mint a fény, vagy a hang, vagy ez az asztal. Kvázi egy dimenziója, vagy nem tudom. Igen. Ami természetesen úgy gondolom én is, hogy egy magasabb rendű dimenziója, és egy olyan dimenziója, ami egy elérendő cél számunkra, de nem egy másik világ, az ugyanez a világ. Most visszatérve a praktikumhoz, hogy mondjuk rendezőként azokat az előadásokat keresed, kutatod, amelyek erről szólnak, amelyekhez szeretnél te magad hozzányúlni?
Nyilván karmesterként mások a szempontok. Karmesterként mások. Úgy mindig azt el szoktam választani, hogy én karmesternek tanultam, az a szakmám, és amit elém adnak, azt nekem meg kell tudni oldani. Tehát ott az nem arra megy, hogy most én élvezkedem. Amikor rendezek, azt úgy szoktam mondani, hogy a szakmai hobbi, egyrészt többet kell készülnöm rá, mint egy rendezőnek. Adott esetben 2 évet. Vagy Igen. Másrészt pedig megengedhetnem magamnak azt a luxust, és meg is kell, hogy engedjem, mert hogy mivel azok a rendezői eszközök nem feltétlenül vannak a kezemben, mint egy olyan rendezőnek, aki ezt tanulta, hogy kell egy olyan plusz megszólalási vágy, ami miatt megengedhetem, és megengedem magamnak, hogy csak olyat rendezek. Tehát sokszor kértek úgy rendezésre, hogy mondtam, hogy köszönöm, erre nem tudok most fölkészülni. Szóval, hogy azért jó a kérdés, hogy mit válogatok, mert egy picit ez a válogatás, meg én úgy élem az életemet, hogy úgy hagyom, hogy jöjjön, és sokáig volt ilyen lelkiismeret furdalásom, hogy lehet, hogy nekem erősebben kéne harcolnom azért, amit akarok. És azt is erről az oldalról értettem meg, hogy szerintem nem kell, tehát nem véletlenül születik valaki valahova, és nem véletlenül vagy költözik valahova külföldre. Tehát, hogy az élet azt úgy oda kormányoz minket, ahol dolgunk van, és hogyha azt csináljuk, ami a dolgunk, akkor ahhoz egy csomó segítséget fogunk kapni. Tehát magyarul nem keresem a bajt. De akkor tulajdonképpen, tehát, hogy mi a te dolgod? Ugye ez egy elég fatalista kérdésfelvetés, de legyen. Tehát, hogy akkor neked tulajdonképpen szerinted elsősorban mi a dolgod? Tehát karmesterként jól levezényelni bizonyos műveket, rendezőként színpadra állítani valamit ebből a gondolatiságból, amit most elmondtál, vagy éppen az, hogy egy nagyon praktikus kérdés, hogy a Bartók Plusz Opera Fesztivál keretében lehetőleg minél több emberhez eljutatni, messze nem ilyen mélyen szántó gondolatokat, de legalább valamit az operából. Azt hiszem, hogy mindegyik a dolgom, és van, amit szeretek csinálni, van, ami nap mint nap nem biztos, hogy jól esik, például nem szeretek igazán vezető lenni, de hogyha... Na, ez nagyon jó, hogy mondtad, mert itt villog a fejemben ez a szó, hogy vezető. Karmester irányít nagy társulatot. A karmesterség más, az egy más szinten vezetés. Az nem az embereket vezetem, hanem a zenét, vagy a lelkeket, vagy hát igen, de ott az egy más. Tehát én, amikor fölállok a pulpitusra, onnantól a zene van, és annak én vagyok ott, és akkor éppen a vezetője. Elfogadom, csak hogy végigmondjam, hogy ott van ez a karmesterség. Most beszéltünk el, hogy ez mennyire vezetés vagy nem, jó? A rendezés egyértelműen valamilyen irány megszabása, vezetése, és hát ha nem szeretsz vezető venni, akkor a Bartók Plusz Opera Fesztivál igazgatójaként se vagy túl jó helyen. Igen, na akkor most mondom, tehát ez most 2 kérdés is igazán, hogy mi az én dolgom, a fatalista kérdés felvetés. Hogy alapvetően szerintem minden, nem szeretem magamra azt mondani, hogy művész, de végülis minden művésznek az a dolga, hogy abból a bizonyos más dimenzióból valamit lehozzon egy antennával azok számára, akinek erre nincs antennája. Most az tök mindegy, hogy rendezek, dirigálok, egy olyan műsorban veszek részt, ahol megtörténnek ezek a dolgok. Szerintem ez az alapvető feladatom, meg feladatunk, és igazán azt próbálom nyitottan figyelni, hogy mikor ennek mi a fizikai apró pénzre váltása. Tehát melyik műsorba kell elmenni, beszélni, milyen... Tehát most fizikai apró pénzre váltás történik épp kettőnk között. Igen, de azért ennek van egy hosszabb nem erre gondolok, most éppen a virtuózokra gondolok. Tehát, hogy ott szerepet vállalni egy zsűrizésben például, ami egyébként nagyon nagy öröm nekem. Plusz, de például a Bartók Plusznak a vezetése, tehát annak az adminisztratív dolog, amit egyébként már nem is én csinálok, mert most már van ügyvezetőnk, de az biztos, hogy nem az én világom, de meg kell csinálni annak érdekében, hogy megszülessen az operaíró verseny, az új operák, az Ezrek operája, a Bartók év megünneplése, amire meg ott szüksége van, én úgy gondolom, a világnak rám. Tehát nem én akarom megmondani, hogy én mit csináljak, hanem azt figyelem, hogy hol van rám szükség. Ez egy beszélgetés
kezdete, ami zajlik közöttünk, de van két kilógó kérdés, amit nem tudok most ebbe a testbe beleilleszteni, de szeretném föltenni. Az egyik az, hogy minden mellett feladott-e például a szolidaritás, tehát mondjuk például nyilván követted a Fischer Iván Tarlós István csörtét a magyar médiában, hogy te például erről mit gondolsz, vagy... Annyira tudtam, hogy valamilyet fogsz kérdezni. Nem csak még egy másmit is akarok. Igen. Ezelőtt egy évvel nagyon szégyenkeztem volna, hogy nem követtem. De nem követtem. Tényleg Miért nem követtem. És meg kell, hogy mondjam, hogy nem nagyon követem, hogy mi de van. Miért? És mert úgy gondolom, hogy egy picit átbillentünk arra az oldalra, hogy senki nem igazán a maga dolgával foglalkozik. Hát... De igen... Nem, ezt nem tudom ebben a helyzetben, hát mindenki szeretne maga. Vagy Tarlós István azt gondolja, neki ez a dolga, hogy a pénzekről... Nem, de én most tényleg... Ja. Tehát, hogy én nekem nem dolgom, hogy ezt a vitát helyre tegyem, vagy állást foglaljak. Vagy nekem az a dolgom, hogy jó legyen a Bartók Plusz, hogy jó legyen de tényleg, szóval, hogy ez... Menekülős Kicsit válasz. menekülős, de nem, a válasz nem menekülős. Nem, az attitűd a menekülős. A valóság rettenetes... Az embernek véges az energiája. És azt gondolom, hogy minden konfliktus és minden negatív hír, az leszívja ezeket az energiáinkat. És nem biztos, hogy ezt kell hagyni. És egy picit, nem picit, hanem arányaiban a média szerintem nagyon átbillent oda, hogy olyan dolgokon szörnyűködünk, most ez egyébként nem, mert ez tényleg itt körülöttünk történik, de globálisan én nekem állandóan azt kell hallgatnom, hogy Malajziában fölrobbant, Koreában kivégezték, lezuhant, kisiklott. Hát de szóval tényleg. Igen, de egyszer, pont most egy ismerősöm nagyon jól fogalmazta meg. Sétált fönt a Jánoshegyen, kibicsaklította a lábát, egyedül volt, le kellett ugrálnia egy lábon. Iszonyatosan fájt a lába, nagyon nehéz volt, órákig tartott. Jöttek vele szembe fiatalok, és így nézték. És akkor egyszer fantasztikusan megfogalmazta szerintem. Azt mondta, hogy most légy szíves, segítsél, vagy fordulj el. Tehát az természetesen, amikor nagy világkatasztrófák voltak, csináltunk minden igazán nagy világkatasztrófa után, én is részt vettem jótékonysági koncertekben, Verdi Requiemet dirigáltunk, cunami, ikertornyok, stb. Ez természetes, tehát a szolidaritás ilyen szempontból igen. Egy picit... De nem az aktuálpolitikával. Értem, igen. Innentől egy másik beszélgetés indul az értelmiségi felelősségről, de csak egy utolsó kérdés, hogy ugye a vezetésről mondtad, hogy ez nem igazán a te asztalod, de pilóta vagy közben, és tényleg pilóta vagy? Igen, hát egyébként tényleg, szóval, hogy végül is az egész életemet végigvezetem, és mégis azt mondom, hogy nem az én attitűdöm, de egyébként azt gondolom, hogy pont azért fogadnak el vezetőnek, most a repülőgép nem, de általában a kollégák, mert nem vezetői attitűdből állok sehol oda. Szóval nem azt mondom, hogy most én mondom meg, mert én vagyok a főnök, hanem kitűzök valami célt, aminek általában mindenki örül, ha látja, hogy mifelé megyünk, és valahogy bennem legmélyebben totálisan el van választva a parancsolgatás azzal, hogy valamit együtt csináljunk meg, és azt gondolom, hogy ez hat, és ezért végül is tudok elég sikeresen működni vezetőként, miközben nekem semmi igényem nincs effektíve arra, hogy én vezessek. Nem gondoltam, hogy ennek a beszélgetésnek ez lesz a végkicsengés, és semmi igényed nincs a vezetésre, de minden esetre köszönöm, hogy eljöttél, folytatjuk majd, remélem. Köszönöm szépen. Keszelyel Gergellyel beszélgettem az elmúlt percekben, hogyha visszanéznék a műsort, megtehetik a Hír TV oldalán vagy a Facebookon, és tudják, hétfőtől csütörtökig 10:30-kor várom Önöket. Jó éjszakát!